Köszöntöm kedves nézőinket az EUU webinárium sorozatnak az utolsó epizódjában. Ahogy ezt a törzs nézőközönségünk tudja, ez az Portfóliónak, az Euraktívnak és a Blue Door Consultingnak a közös projektje, amelyet az Európai Unió társfinanszírozásával valósítunk meg, azért, hogy egy aktív társadalmi párbeszédet kezdeményezzünk a kohéziós politikáról, az uniós közös költségvetésről, annak prioritásairól, arra, hogy mire kellene figyelni a következő 7 éves ciklusban, és arra, hogy mik a problémák a jelenlegi rendszerben, amiket mindenképpen ki kellene javítani. Ezúttal a témánk a szubszidiaritás lesz, amely nagyon csúnya, egy brüsszeli hangzású kifejezés, de majd mélyebben elmélyedünk abban, hogy ez a feladatmegosztás, jogkörhatóságoknak az elosztása pontosan mit is jelent, és ebben segítségünkre lesz Balázs Gábor, a Hétfa Kutatóintézet ügyvezető igazgatója, és ahogy az elmúlt időszakban a menetrend alakult, most is így fog kinézni. Én kezdem egy rövid áttekintő prezentációval, és ezek után pedig majd rátérünk magára a szubszidiaritásra. Én most bemutatnám azt, hogy az Európai Bizottság hogyan látja ennek a kérdését, és a legutóbbi kohéziós jelentésben milyen problémákat, kihívásokat fogalmaztak meg. Akkor ezzel el is kezdhetjük a prezentációt, ami leginkább egy beszédes címnek jellemezhető nyitómondattal indul, a kohéziós politika sikere által elfedett probléma. Ez ugyanis arra vonatkozik, hogy a 9. kohéziós jelentés megállapította azt, hogy ha a nagy országos átlagokat nézzük, a később csatlakozott országoknál, így Magyarországnál és a 2004-es bővítés többi tagállamánál, valamint aztán a román, horvát és bolgár bővítésnél, akkor azt látjuk, hogy a felzárkózás elindult, és lényegében a kohéziós források tulajdonképpen hatékonyan működtek, és az EU csatlakozás azt az ígéretet, amit előzetesen ezeknek az országoknak mondott, hogy sikerül majd a nyugati életszínvonalhoz felzárkózni, abban végül is jelentős eredményeket ért el, főként annál az országcsoportnál, akik 2004-ben léptek be az Európai Unióba. Ehhez a 9. kohéziós jelentésben megnézték azt, hogy bőven 10 évvel az EU csatlakozás előtt hol tartottak az EU átlaghoz képest, vásárlóerő paritáson mért GDP egy főre leosztva, egy ilyen fejlettségi mutatót használva ezek az országok, és akkor az átlag ezeknél az országoknál 45%-ra jött ki, míg 2021-re, amikor az utolsó végleges adatai megvoltak tavaly az Európai Bizottságnak, ebben nem mennénk bele részletesen, hogy ez milyen módszertani okokból történt így, de minden esetre a 2024-es szinthez képest 74,6%, de most már 2025. júliusában elmondhatjuk azt, hogy kijöttek a frissebb számok is, és azt látjuk, hogy ez az országcsoport ez 76%-ára ugrott az uniós átlagos fejlettségi szintnek. A növekedés motorjának ebben a kohéziós jelentésben az uniós kohéziós forrásokat nevezték, a belső piaci integrációt és a globális értékláncba való integrálódást. Alapvetően a kohéziós forrásokkal kapcsolatban maga az Európai Bizottság is borzalmasan kritikus, ennek több oka van. Az egyik az, hogy valóban vannak látható problémái a kohéziós támogatások elosztásának. Másrésztről, ami dominánsabb volt ebben a vitában, hogy elindult már a mostani költségvetési ciklusnak a tárgyalási időszaka és az előkészítési folyamata, és ezzel akartak nyomást helyezni a többi uniós intézményre, hogy valahogy átstruktúrálják a közös költségvetést, és abban a kohéziós forrásoknak a szerepét. És így meg is fogalmazták azt az állítást, és ez az, amit elfed az átlagos nagy kohéziós siker, hogy a látványos fejlődés mögött egy stagnáló vidék van. Magyarországon például Budapest, a nyugat-magyarországi régió magasabb GDP-vel rendelkezik, gyorsabb növekedésben is van, de hogyha megnézzük a Magyarország térképét a NUTS 2-es régiókkal, akkor azért azt látjuk, hogy bőven vannak olyan területek, például Dél-Magyarország vagy a Hajdúság térsége, amik még egyébként relatív lemaradásba is kerültek, ahhoz képest, ahonnan indultak. És nem csak az Európai Bizottság fogalmazott meg ezzel kapcsolatban kritikákat, hanem az IMF is, ami meg is állapította, hogy a déli és északi régiók vagy stagnálnak, rosszabb esetben még egyébként kicsit lejjebb is mennek. És azok a régiók, amikről beszéltünk, hogy sikerült fejlődniük az EDI index alapján, ez több mutatót mér, tehát nem csak a GDP-t, hanem a termelékenységnek a javulását, ezt összeveti a foglalkoztatással, a hozzáadott értékkel. Az pedig arra jutott, hogy vannak olyan területek, ebből egy fejlett, ez a Pest megyei régió, 2 pedig a fejletlenebbek, feltörekvők közé sorolható Nógrád és Hajdú-Bihar, ahol pedig egyszerűen hiába öntenek be uniós forrásokat, ugye ezek a régiók rendkívül sok kohéziós támogatást kaptak, a 2
legnagyobb javadalmazott és a harmadik, vagy a 5. legnagyobb javadalmazott térséget állapították meg, hogy ők fejlődési csapdába kerültek. Ez azt jelenti, hogy bár ezek a források megérkeznek, de igazán már nem látszik az, hogy a GDP-t érdemben növelni lehetne, és az itt élőknek egyébként egyre nagyobb problémát jelent az, hogy az életszínvonaluk már egy ideje stagnál. A rendszer korlátainál az Európai Bizottság azt állapította meg, hogy a több pénz jobb eredmény logika nem működik mindenhol, ez lényegében a leírása a fejlettségi csapdáknak, és hogy a legfejletlenebb térségek sem mindig fejlődnek ezektől a forrásoktól, aminél a kohéziós jelentés megállapítja azt, hogy rossz az, hogy központi irányítás szerint osztják el ezeket a forrásokat, zsánerpályázatok jelennek meg, amik az egyes települések vezetőit arra ösztönözték, hogy megtanuljanak pályázni, de nem feltétlenül jó célokra, logikus feladatokra, fejlődést, infrastrukturális javulást előidéző projekteket kezdjenek el. És az IMF is azt mondja, hogy rendszer szintű reformra van szükség, ugyanis az, hogy a kormányzat kiír az egész ország, vagy akár nagyobb régiók egészére érvényes pályázatokat, az nem feltétlenül fedi le a közös igényeket, csak arra ösztönöz mindenkit, hogy megtanuljon uniós pénzt felhalmozni. Egyébként ebben a prezentációban nincs benne, de tegnap már egy bizottsági kohéziós területtel foglalkozó barátom arról beszélt, hogy a vállalkozásoknál is megfigyelhető az, hogy tulajdonképpen nem a versenyképességük javítására használták, hanem elkényelmesedtek, és az általuk bevont forrásokat igazából ingyen pénznek tekintették, és nem pedig arra fordították, hogy a vállalkozásuk fejlődjön. Ez pedig most már a felszámolási számokban is látszódik. Lényegében elkényelmesedtek, a versenyképességnek kifejezetten árthattak ezek az uniós támogatások. Erről lesz majd később bizottsági jelentés, amiről természetesen a portfólión majd be fogunk számolni. És ami miatt még a bizottság azt mondja, hogy nem feltétlenül jó ez a pályázati logika, amit az eddigi időszakban használtunk, és ez nem csak a jelenleg is zajló 21-27-es és 14-20-as időszakra vonatkozik, hanem már az azt megelőzőekre is, hogy az uniós kifizetések előlegfizetésre épülnek, tehát sokszor már a pályázati pénz felét is odaadhatják ezeknek az önkormányzatoknak, vagy akár vállalkozásoknak is pályáznak, bár ott ez ritkább, és utána pedig megérkezik az utófinanszírozás. Ehhez képest most azt mondják a költségvetési vitában, hogy az RRF-nek, tehát a helyreállítás és ellenálló képességi eszköznek a metódusát kellene használni, ami egy minimális előlegfizetést engedélyez csak, és mérföldkövekre osztja fel a projekteket, és hogyha ezek megvalósultak, akkor lehet kifizetéseket indítani, azzal ösztönözve, hogy tényleg szükségszerű, teljesítmény alapú projekteket vállaljanak ezek az érintett szereplők is, valamint maguk a tagállamok is. A javasolt válaszoknál pedig az van, amiről, hogyha most valaki olvasta a portfólión a Európai Parlament költségvetési vitáiról szóló beszámolóinkat, akkor ott egy nagyon hangsúlyosan megjelenő elem volt az, hogy egyrészről szükség van a korrupció ellenes intézkedésekre, hiszen zsánerpályázatok alakulnak ki, nem a célokat próbálják megvalósítani, hanem a pénzt próbálják megszerezni. Emellett javasolják a jogállamisági mechanizmus átalakítását is, hogy ne a választókat vagy az embereket büntessék azért, hogyha a rendszernek egyes szereplői, legyen az egy kormány, legyen az egy megyei közgyűlés, vagy akár kistelepülési önkormányzat, korrupt módon használja fel ezeket a forrásokat, hanem inkább válasszanak olyan szereplőket, akiknél jól ellenőrizhető a kiutalt pénzeknek a későbbi visszaforgatása a gazdaságban. És ez lényegében elvezet oda, hogy egy decentralizált támogatáskezelés legyen, vagyis ne a kormányok kapják meg a pénzeket, hanem lentebbi szereplőkkel kezdjenek el foglalkozni, és így például a helyi önkormányzatokat vonják be a forrásoknak az elosztásába, ami ugye azt jelent, arra a logikára épül, hogy helyben jobban tudják, hogy milyen beruházásokra van szükség, és az emberek érzik azt, hogy milyen fejlesztéseket kell megvalósítaniuk, szemben egy kormánnyal, amelynek inkább az az érdeke, hogy minél több uniós forrást minél gyorsabban lehívjon, és ebben pedig az, hogy szabványpályázatokat kezd el kiírni, ellenérdekelté teszi a kistérségi érdekekhez képest. És mindezek, ahogy említettem, megjelennek már a 28-34-es költségvetési ciklus tárgyalásaiban is, de egyáltalán nem biztos, hogy úgy marad a költségvetés, az uniós közös költségvetés, ahogy eddig ismertük, ugye van egy 3-as felosztás, a kohéziós források, az agrártámogatások és az úgynevezett új prioritásokba utalt központi elosztású, tehát Brüsszel által kiutalt támogatások rendszerét lehet, hogy felbontják, és az országoknak nem külön adnak agrár- és kohéziós támogatásokat, hanem egy nagy borítékot adnak, amiben a bizottsággal egyeztetve lehet majd ezeket elosztani. Viszont a vitában a szubszidiaritás elve az egyre hangsúlyosabban megjelenik,
És én itt igazából meg is köszönöm a figyelmet, mert hogy nálam sokkal érthetőbben, és talán kritikusabban és hasznosabban el tudja mondani ennek a logikának a problémáit és előnyeit is meghívott vendégünk. Úgyhogy átadnám a szót. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen a szót, a lehetőséget, és üdvözlöm a Jó napot kívánok, vagy jó reggelt, talán még mondhatom ezt. Üdvözlöm a hallgatókat, nézőket, és nagyon szépen köszönöm a meghívást. Megpróbálom megugrani azt az állítást, hogy én majd közérthetőbben és tisztábban elmondom ezt a szubszidiaritási kérdést a fejlesztéspolitikában, de meglátjuk, mire leszek képes. Én Balázs Gábor vagyok, a Hétfőkutató Intézet igazgatója. 20 éve, nem, 22 éve foglalkozom a fejlesztéspolitika működésével. Egy ideig bent voltam a végrehajtási intézményrendszer koordinációs részén, a programok értékelését onnan koordináltam, majd néha stratégiai terveztem, és aztán később, amikor a hétfőt megalapítottuk, azóta ezt kintől figyelem, támogatom, kritizálom, gondolkodom róla, mikor, hogy és miképp. Ezt csak azért tettem hozzá, mert majd lesznek pillanatok, amikor bezzeg az én időmben mondatok, illetve ezt már akkor is így csináltuk, típusú mondatok el fognak hangozni. Amióta a uniós fejlesztési forrásokat Magyarországon, kohéziós forrásokat Magyarországon tervezünk és elosztunk, én azóta ennek a rendszernek több reform szándékát láttam közelről, távolról, úgyhogy lesz majd egy pár szó. Én ezt a kérdést kaptam, hogyha nagyon finoman körülírom, nem volt teljesen absztrakt, vagy pontos a kérdés, hogy absztraháltam, ami elhangzott, tehát hogy a szubszidiaritás elve a fejlesztéspolitikában hogyan jelenik meg, és ezáltal milyen esélyei és következményei lennének annak, hogyha az önkormányzatok közvetlenül részesülhetnének az uniós forrásokból, részben vagy teljesen megkerülve a tagállami közötti rendszereket, tehát amit itt a Dániel elmondott, így nagyjából az a kérdés, hogy jó, ez a szándék megvan, de olyan az esély és a következmény az mi is ebbe a történetbe, és hogy valóban a szubszidiaritás az az elv, amivel ezt meg tudjuk érdemben is jól magyarázni. Egy kicsit előhang a javaslat hátteréről, ugye ez a kérdés valójában szerintem nem vagyok politológus és nem fogok politikai típusú érvelést előhozni, de azért legyünk őszinték, a pénz alapvetően a helyi szint mikor jut hozzá és mennyire jut hozzá a forrásokhoz című kérdésből érkezik, amiknek van természetesen egy szakmai megközelítés, hogy ez hatékonyabb vagy nem hatékony, de alapvetően a dolognak van egy erős politikai háttere, hozzáférünk-e és kik férnek hozzá a forrásokhoz. Alapvetően itt azért a nagyvárosok ennek a zászló jövő, és akkor az ő javaslataikat, gondolataikat, érveiket csatornázza be a rendszer. Itthon nyilván Magyarországon nem csak Budapest, de számos más város is jelentős érdekkonfliktusok okán komoly támogatója, meg az a szakmai kör, aki szeretné, hogy így a kormányzati rendszer kikerülése, vagy megkerülése, vagy annak átidalása mentén és pénz érkezzen ebbe az országba, hogyha már a kormányzat büntetve van. Nem előzménymentes a maga a javaslatnak az a része, hogy a bizottságtól közvetlenül érkezzen a forrás. Két okból nem előzménymentes részint, még a 2000-es években, 2000-es évek előtt ugye nem az ország szint, hanem a régió szint volt az operatív programok, a fejlesztési programoknak a tárgyalási szintje a bizottság számára. Tehát volt már egy korszak, amikor ő egy alsóbb szinten tárgyalt. Ez megszűnt két okból, mert akkor volt a nagy csatlakozási folyamat, hirtelen sok ország csatlakozott, és nagyon sok régió is csatlakozott, és nem volt kapacitás a bizottságnál, hogy ezt így tovább vigye. Részint meg az ok maradt el, amiért ezt ő korábban csinálta. Ugye azért is a régiókkal tárgyalt, hogy a kevés létszámú, egymásra könnyen koalíciót kötő nemzeti kormányokkal szemben a bizottság sokkal autonómabb, hogyha sokkal nagyobb létszámú,
ezért koalícióra nehezebben köthető régiók szintjén tárgyal, de amikor már 27-en vagy 28-an is voltunk ebben a rendszerben, akkor a bizottság már nyugodtan hátradőlt, tehát vele szemben nem olyan könnyű ezt a koalíciót létrehozni. Tehát volt ennek háttere, és volt akkor is ennek egy ilyen intézményi, ki dönt a pénzről, és ki hogyan tudja befolyásolni a pénzlogikájú háttere. Elmúlt, akkor erősen visszaadtuk a kormányok, azok megerősödtek, és most, amikor újra az asztalon van, tulajdonképpen annyiban nem előzménymentes ez a kérdés, hogy már most a fejlesztési alapok bizonyos részénél dedikáltan kötelező városfejlesztési költeni forrás. Tehát az a lépés már megtörtént, hogy bizottsági szintről a keretet előre rögzítették, hogy minimum mekkora. Elkezdtem hadarni, szóljál rám, hogyha már értetetlenül hadarok. Tehát létezik a forrás, most már csak az a kérdés, hogy a forrás feletti döntési jogkört át lehet csatornázni máshova. Ez a legegyszerűbb lépés lenne, hogyha a legkisebb változással, pontosabban a legkisebbnek látszó változással meg lehetne lépni. A probléma az, hogy egy ilyen döntést nyilván a tanácsnak kell jóváhagyni, a nemzeti kormányok fognak erről dönteni. Itt egy-két nap ezelőtt pont a Porfírión volt először egy nagyon érdekes elemző cikk, hogy vajon motivált-e, most nem Magyarországról beszélünk, hanem bármelyik másik európai ország abban, hogy a meghatározó szereplői fővárosait, nagyvárosait a döntési hatáskör alól kivegyék. Nyilván ez nem csak nálunk jelent ez politikai kérdést. Tehát aki fog dönteni a javaslatról, a végén bele kell menni az országnak, hogy ez így legyen, és ez így nem triviális, hogy ezt majd egy tiszta szakmai kérdésként fogják eldönteni. De a kérdés az, hogyha most leválasztjuk az egészről a politikai mázat, amit tudjuk végig ott dübörög a háttérben, szakmai oldalról az, hogy megint a bizottság felől egy nagyobb hatáskörre, alsóbb szintekre a forrás megosztása megvalósulni, ez indokolható-e? Nagyon szép egyetemi előadásokat lehet hallani, mi a szubszidiaritás elve. Én most így, és mivel most választották meg Leó pápát, csak mondom, hogy alapvetően ez egy pápai enciklikából megjelent, majd később 13. Leó által egy kicsit átfazonérizott mondat volt, azt hiszem 11. Pius hozta be a rendszerbe, de nekünk az a fontos, hogy az Európai Unió is egy ponton felrakta az asztalára ezt a kérdést. Ez a pont az volt, amikor az Európai Unióvá formálódás elindult a Maastrichti szerződéssel 92-ben, amikor a szerződésnek alapján az 5-ös cikkelybe elhelyezte ezt az elvet, definiálta az elvet, és meglepődöm, mindig arányossággal közösen hivatkozta is az elvet. Voltak ilyen tisztázatlanságok, hogy pontosan hova is terjed ki ennek az elvnek a hatóköre, és azt legkésőbb a 2007-es Lisszaboni szerződés aztán is tisztázta, hogy alapvetően a megosztott hatáskörű uniós döntéseknél kell ezt az elvet használni. Mi következik ebbe a történetben, hogy kiraktam a cikknek bizonyos mondatait, és így nagyjából lényeges pontokat azt tartottam meg, hogy így ne nyomjam el a apró betűvel a diának a tartalmát. A lényeg a mi szempontunkból az, hogy itt ez egy hatáskör megosztási kérdés. A hatáskör megosztási kérdésről minden olyan hatáskör, amit a szerződés nem adott az államnak, azt a bizottság tárgyalja. Tehát állam és bizottság közötti vitában használ. Lényegében a történetben, hogy az Unió is csak akkor is annyiban járhat el egy ilyen hatáskörbe, hogyha bizonyítható az, hogy hatékonyabban tudja ellátni, mint a tagállami szint. Magyarul az egész szubszidiaritási gondolat mögött egy bizonyítsuk be, hogy hatékonyabbak vagyunk kérdés áll. Ezt így nagyjából miről is szól az érvelés, a következő dián is összefoglaltam. Tehát van egy hatékonysági ügy a kérdésben, az alsóbb szint, ahol még hatékonyan lehet megoldani, az hajtson végre minden feladatot. Ez az általános elv, az unión belül ez kizárólag az állam és a bizottság közötti feladat megosztásban, hatáskör megosztásban jelenik meg. Részint ez az elv egyszerre korlátozza a bizottságot, mint az uniós testületeket, bocsánat, nem csak a bizottság esetében az ügy, részint meg fel is hatalmazott. Tehát ahol kimondatik az elv alapján, hogy a uniós szinten van valami hatékonyabban ellátva, akkor megkapja a jogkört és használhatja. Maga a javaslat, amiről beszélgetünk, ilyen szempontból nézve, hogy a kormánytól az uniós testületig viszi a döntéshozatal, elosztás szabályait, hogy aztán még a kormány alatti szinthez benyúljon, valójában ez centralizáció. Tehát hívhatjuk
kedvesen decentralizáció, de az a kérdés, hogy centralizálják azt a jogkört, amit most a tagállamok szintjén áll rendelkezésre. Ez szerintem más konnotációú szó, mint amit az ember gondolna erről. És a másik, hogy bizonyítani kellene azt, hogy a bizottság ezt hatékonyabban csinálja. Amin azért nem lesz egyszerű tekintetű, hogy a bizottsági elosztású korábbi források értékelései, hogy is mondjam, elésen ritkásak, hogy fogalmazunk ilyen kultúráltan. Valami hiányzik is, valami meg nem különösebben foglalkozik a hatékonysági kérdésével, pár nem a hatás és eredmény kérdésével a bizottság oldaláról. És hát nem utolsó sorban, én ezt most nem adtam ki a diára, de valójában a tagállami szint, még ha ez a javaslat az asztalra is kerül, és még ha komolyan is vesszük, azért komoly, úgynevezett sárgalapos eljárással megtámadhatja ezt a javaslatot, hogy így bizonyítottan nem igaz a szubszidiaritás erről való hivatkozás. Tehát az, hogy hivatkozhat-e a szubszidiaritásra majd a bizottság előterjesztés, amikor ez az asztalra kerül, én abban erősen kételkedem. Sok minden szól mellett, tehát nem vagyok benne biztos, hogy pont a szubszidiaritás szól majd mellett a javaslat mellett, mert akkor el kéne tudnunk bizonyítani, hogy hatékonyabb a bizottság, mint a tagállamok. Tudom, itt sok mindent tud, de csak azért, hogy egy pár a szavak azonosak legyen, én hol fejlesztéspolitikát, hol kohéziós politikát, az ESIF-et nem fogom mondani, de mindig ugyanarról beszélünk, ezek ilyen alapok jönnek, alapok mennek, néha vidékfejlesztés bekerül, néha vidékfejlesztés kikerül, néha új elosztású alapok jelennek, meg alatta van, de azért ez zömében és az elmúlt 25 évben az ERFA-t, az ESZ-t és a kohéziós alapot együtt jelentette. Tengeri országokban még a halászati alap is ott volt, de azt most hagyjuk. Amit fontos így szemünk előtt tartani, hogy ezeknek az alapoknak közösen egy uniós politika alá, kohéziós politika alá tartozik, ami kimondottan a társadalmi gazdasági területi kohéziót célozza. Tehát a végén joganyagi alapon a bizonyításnak azt kéne majd bebizonyítani bármilyen módon, hogy a területi társadalmi és gazdasági kohéziót jobban szolgálja bármilyen változtatás. Amit nem mindig gondolunk végig, de azért a három alapnak a szabályozása nem egységes. Van mindig egy ilyen egységes alap, néhány szabályozási elem, de utána mindenkinek külön témái és külön szabályozási elemei vannak, aminek az egyik legfontosabb ügye ez a koncentráció kérdés, hogy ki hova koncentrálja a forrást, így a legjobban kilóg a kohéziós alap, ami ugye nagy közlekedési környezeti infrákat támogat, és ezért a hozzánk érkező forrásoknak azért ez így majdnem a harmada, az országos célzással kapja meg az ország. Azért kapja, mert az ország nem elég fejlett, nem azért, mert a régiók nem elég fejlettek benne. És akkor van a végrehajtási logika, igen, ez a pályázati rendszer, csak azt gondoljuk végig, hogy ez egy programozás, majd pályázati kiírás, majd pályázati rendszer, ahol a tagállamnál van a felelősség, a bizottsági szinten van egy valamilyen módon artikulált elvárásrendszer, amit a kormány a programjában el kell, hogy fogadjon, és akkor tudja elfogadni, a bizottság is elfogadta ezt a végső tartalmat. Tehát most is van egy erős bizottsági tartalmi kontroll azon, hogy az egyes országnak mik vannak a programjaiban, a pályázati szinten ez a kontroll még nincs meg. Tehát a pályázati kiírásokra vonatkozó kontroll megszerzéséről beszélgetünk valójában, és nem is a programok megszerzéséről, elvileg, de nem biztos, hogy az állítás igaz marad, hogyha végig gondoljuk, hogyha ezt valaki megvalósítani, mit is jelentene. És még két dolgot szerintem fontos látni, hogy így az elmúlt, hát nem is 25 év, én 25 évről beszélek, de annál régebb óta projektalapú ez a rendszer. Tehát költségoldalról tervezünk, költségoldalról számolunk el, költségeket fizet ki a támogatási forma. Tehát nagyon sok olyan ügy és kritika, ami elhangzik, az nem abból adódik, hogy mit csinál egy kormányzat, vagy önkormányzat, megyei önkormányzat, bárki, hanem az, hogy vajon projekt alapon egy fejlődés, pláne egy innovatív ügyet költségoldalról jól lehet definiálni, kontrollálni és végrehajtani. A másik ügy, ami egyébként szintén az azt fontos, hogy ugye minden uniós forrásnak van nemzeti önrésze. Tehát, hogyha bármilyen módon nacionalizálják, uniósítják a forrás elosztását, akkor az kérdés, hogy a nemzeti kormányok költségvetésének vonatkozó százalékát is kéri el a bizottság rögtön, hogy azt is ő szeretné elosztani. Tehát a dolognak azért vannak ilyen izgalmasabb ügyei, vagy ez akkor már ki fog maradni ebből a rendszerből, és picit mássá válik a rendszer. Ja, bocsánat, ez nem a szubszidiaritáshoz kapcsolódik, csak bizonyos ügyek legyen a fejünkben, miközben tárgyalunk a kérdésről. És akkor ezek az én időben pontosabban már megint ugyanaz a nóta szól érzés.
2003-ban kezdtem a Nemzeti Fejlesztési Ügynökségnél, és gyakorlatilag azon elkezdődött a 7-13-as tervezése, amint a startpisztoly meg a öröm óda megszólalt a Hősök terén, onnan elkezdtük tervezni 7-13-ban, nem csak mi, hanem a bizottság is, és rögtön elindult az első kritika, és a kritikák valahogy mindig ugyanazok a kritikák 7-13 előtt is, 14-20 előtt is, 21-27 előtt is. Nekem az a gyanúm, hogyha tagjai lettünk volna a Európai Uniónak, akkor hasonlót hallottunk volna 2000 előtt is, de akkor még nem jártam elég közel ez a rendszerhez, hogy lássam. Túl magas az adminisztráció. Javaslat, egyszerűsítési szabályokat hozunk, lettek is ennek eredménye, megjelentek az egyszerűsített költségelszámolások, de hogy nem csak a projekt oldalon volt túl magas az adminisztráció, hanem a végrehajtói oldalon és az irányító hatóságoknál. Ez most csak egy kis színes lábjegyzet, mi 2007-ben készítettünk egy tanulmányt, remélem nem szólnak meg érte a NFK-s kollégák, mert ez nagyon régen volt, és ők sem tudnak már a tanulmányról. Ami azt néztem, hogy az adminisztratív költségek mekkora adminisztratív költség terheli az uniós támogatásokat. És azért itt a fél ezeréktől a több mint 10%-ig terjedő skálán találtuk, ahol kis pénzt osztanak kis vállalkozásoknak kis összeget, nem tudott elég egyszerű lenni az adminisztráció, hogy a végén az ne legyen ember és idő költségben a forrás 10%-a. Nyilván nagy infrastruktúrális pályázatok, nagyon bonyolultak, nagyon sok papírra járnak, de egy 100 milliárdos vasút felújításnál nem tud elég nagy lenni a papírmunka az, hogy az érdemben látható összeg legyen a végén. Tehát ugye ebből a szempontból ez nagy, mindkét oldalnak nagy, és ugye ezek források voltak a pályázói oldalon, és azt látszott, hogy ugyanekkora adminisztratív költségek jelentkeztek a kiírói oldalon is. Tehát hogyha egyszerűsíteni akarnánk az adminisztrációt, akkor néhány nagy pályázatot kell szervezni, néhány nagy szereplő között, és már is olcsó lesz az adminisztráció, ebből ez következik, de nem akarom ezt üzenni, inkább csak azt mondom, hogy így ebből a szempontból nyilván nem az a kérdés, hogy a rendszer költséglogikájából alapvetően van olyan adminisztratív igény, amit nem oldunk meg attól, hogy a más fog dönteni róla. Túl kevés a hatás, erről szólt a prezentációd, főleg a felzárkózási hatás bizonyos alsóbb szinteken. Ez egy nagyon régi belső, nem is tudom, hogy hatalmi harc, vagy csak ez már a szerzeti kultúránk része, hogy egymást ezzel foclizzuk a DG Regio és a DG ECFIN között. Az ECFIN mindig elmondja, hogy hát a DG Regio költi a pénzünk harmadát, semmi hatás, vagy alig van hatás, nem tudja kimutatni. A kohéziós jelentés erősen kritikus, ahogy fogalmaztál, de azért csak azt mondja, hogy van jelentős hatás. Én most végigolvastam mára készülve azt a két makro hatásvizsgálati modellt, ami mögötte van a Romolót meg a Questnek az eredményeit, azért a jelentős hatás ugye az azt jelenti, hogy még a hatás mindig kisebb, mint az elköltött pénzösszeget, jelentős, de valójában kevesebbet hatottunk, mint amennyit ráköltöttünk a történetre. Az a kérdés, mit rakunk a nevezőbe, és már is jelentősnek fogjuk látni a hatást. Na, ez egy nagyon régi történet, és motivációs kérdések is vannak mögötte. Ez minden körben visszaszokott jönni, hogy hát túl sok a vissza nem térítendő összeg. Ha a saját pénzét kéne kockáztatni, mindenki sokkal felelősebben, hatékonyabban, jobban dolgozna. Be is vezettük a pénzügyi eszközöket, majd a visszatérítendő támogatásokat, annak idején ennek a bizottsági, nem is tudom, vicces sztoria, hogy amikor a Jeremy Jaspers és Jessica megjelent a színen, akkor ez első kettő az a bevezető szakértőnek a gyerekei voltak, és még kellett egy rossz gyereknevet találni a harmadiknak, tehát valójában így indult a történet, hogy megvolt az elv, de mit csináljunk vele, hát gyorsan kitaláltunk megoldást, azóta ez beépült működni. A harmadik, ami sok kritikát ér, hogy hát komplex a fejlődési probléma, és ezt komplex projektet tudnák megoldani, és ezt képtelen kezelni a rendszer. Egyébként ez igaz, tehát nem az van, hogy a nemzeti rendszerek képtelenek, hanem magában az, hogy az alapokat más DG-k irányítják, már ők képtelenek egymás között megegyezni egy közös szabályrendszerbe, de ők még lejjebb tudták tolni tagállami szinten, majd a tagállami szinten be tudta tolni a problémát a projektgazda szintjére, ahol sikeresebb, ügyesebb, jobb szervezési kapacitású projektgazdák össze tudták hangolni ezeket a forrásokat, hogy komplexé váljon a tervezés. Helyi place-based megközelítés, azt hiszem ez a mondat 12-ben, vagy nem tudom mikor jelent meg a Barka Reportban, de előtt is volt valami nagyon hasonló elnevezés, mindig volt ez is így dübörög alul a jam sessionben, ez így mindig volt. Aztán 2007 után jöttek a válságok, és akkor egyre inkább jött az a kérdés, hogy így támogatja-e
az uniós célokat a kohéziós politika, mégiscsak a költségvetés harmada. És akkor elindultak a gondolkodások arról, hogy egy ilyen 7 évre letervezett, lassan mozgó, csak a kohéziót szem előtt tartó forrásból, hogyan lehetne egy kicsit úgy mozgatni, hogy kicsit az uniós stratégiát, a Lisszaboni stratégiát, az Agenda 2020-t, aztán utána a csatlakozásunkat az ENSZ SDG céljaihoz, hogyan tudná mégiscsak szolgálni ez a rendszer. Ugye ezt is hogy lehetne úgy megcsinálni, hogy közben nem mondjuk, hogy nem csak a kohézióra szeretnék ezt a pénzt elkölteni. Ez a szofista irodalom nagy termékei, azok a dokumentumok, amik mindig elmagyarázták, hogy ez miért ugyanúgy kohézió, miközben azt próbáljuk meg elérni, hogy a nagy célokhoz csatlakozzon. És hát ugye a válságok korában azért az is felmerült, hogy 7 év alatt, 7 évre letervezett programok nem képesek reagálni egy pénzügyi válságra, egy Covid-ra, egy háborúra, energiaválságra, tehát valahogy az újratervezést is egyszerűsíteni kéne, de ahogy az elején mondtam, az adminisztráció nem csak a projektgazdákat terhelni, a végrehajtókat is. Tehát mindig ugyanaz a zene szól, és a végre javaslatok is mindig azonosak, de vannak új motívumok, hogy mindig erősödő motívumok, az egyik az a bizottság szerepe. Tehát az, hogy a bizottságnak minél több szerepet kell kapnia, ez mindig, tehát a válság következménye mindig az, hogy a bizottságnak kell nagyobb szerepet kapnia. Valahogy ezt az előterjesztést is mindig a bizottság teszi az asztalra egyébként, de hogy így mindig ide is szoktunk kiukadni. Ugye kezdetben csak stratégiát írt a kohéziós politikához, ahol a stratégiában az egyébként uniós célokat így beleszőtte, és amikor közösen a programokat tervezték a tagállamok, akkor megpróbálták belerakni. Ott voltam, amikor a hosszú gondolkodás volt arról, hogy nem tudom, a belügyminisztérium hogyan tudná valamilyen a biztonság szó alatt az összes kedvenc projektjét belerakni 2007-ben a indult programozásban. Tehát, bocsánat, ez is egy ilyen disclaimer, hogy ezt nem mondhattam volna ki, de mindig a probléma itt van. Tehát, hogy adunk egy új érdekes szót, annak a szónak bele kell rakni a kohézióba, kohéziós alapokba, és az egyébként új szereplőknek nyit új tereket a dologba, de valahogy elkezdünk távolodni a kohéziós politikára. Akkor megjelentek az országspecifikus ajánlások. Olvastam egy érdekes fényjogi elemzést, hogy az innen nézve ez nem jutott volna mindenkinek az asztalára, bár most olvastam, eszembe jutott, hogy ez annak idején feltűnt, hogy amikor a görögök ugye csődbe mentek, és válságba került az euró, a 2007 utáni pénzügyi válsággal együtt, akkor hirtelen hogyan tudnánk befolyásolni a fiskális politikáját a nemzeteknek című kérdést, és elindult az európai szemeszter ügye, ahol a bizottság mindig megmondja, hogy hogyan is kéne rendesen azt azt az országos költségvetést elkölteni, meg milyen reformokra van szükség a tagállamokra. Ő is tudná ezt csinálni, csak hát sajnos őt még nem a helyi választók választották meg. Előbb-utóbb az ország specifikus ajánlások imperatívusként megjelentettek a kohéziós politika alatt. Akkor is, hogyha nem volt hozzá erős közük, még akkor is, hogyha nem voltunk az eurózóna tagjai, tehát nem minket kellett, hogy ez érintsen, de mégiscsak megjelent, és akkor a bizottság újabb jogkört kapott, hogy bele szóljon, mit csinál a tagállami tervezés. Ami a lényeg, hogy minden ilyen változás, hogy a bizottság erősödött, elkezdte eltűnni a kohézió témájától a pénzelosztását. Ami azt jelenti, hogy ha ez a trend folytatódik, akkor nem biztos, hogy a szubszidiaritás elvével, de a trendbe beleilleszkedve valami új témával meg lehet erősebben indokolni ezt a kérdést, mint amiről feltettük az asztalra. És a másik, az viszont nagyon érdekes, hogy régóta ott volt ez hogyan lehetne eredményalapúvá tenni a uniós források felhasználását, vagy pláne hatás alapúvá. És mindig a DG ECFIN vert a tamtamot a DG Regio felé, megkapta az RRF-et. Tessék, bizonyíts. A DG ECFIN megkapta a lehetőséget, hogy akkor mostantól kezdve ő az RRF-et mechanizmusán keresztül egy eredményorientált forráselosztással dolgozon. Nagyon más célra, nagyon más időtávval, de mit ad Isten, a országok oldaláról nézve ugyanazokat a projekteket el kell dönteni, hogy most melyikből finanszírozzuk, hiszen alulról nézve ez a két forrás, a kohéziós politika és az RRF forrása azonos. És akkor az RRF mechanizmus is elkezdett rájönni arra, hogy a csak eredményorientált kifizetés esetén hogy bizonyítjuk be a német adófizetőnek, hogy így nem egy erős kormány támogatású nagyvállalkozó kapta meg a projektet. Igaz, hogy hozta az outputot, meg az indikátort a végén, de hát ez így csúnyán fog kinézni, és ugye az RRF tárgyalási, végrehajtási mechanizmusa során elkezdett kohéziós politikásodni a kérdést. Tehát egyre több és részletesebb dokumentációt kértek be a tagállamoktól, nyilván bizalmi alapon, tehát az írektől elég volt 20 oldal, nálunk a 200 oldal is túl kevésnek bizonyult minden ügyben.
de hogy így ebből a szempontból megijedtek és kontroll alá kerültek. A mai napig nincs az RRF mechanizmusának, eredményorientált mechanizmusának értékelése, hogy ez így eredményeket jobban elérte vagy sem, de már most mindenki arra számít, az egyik nagy csata az lesz, hogy ez lesz a jövőnk vagy sem a kohéziós politikában. Jó, de ebben az irányban ugye van egy folyamat, ami a bizottságot erősíti, és van egy, mondjuk úgy a kohéziós politika működés legitimitását feltörő új mechanizmus az asztalon, ami amikor egy forradalom kitör, ki tudja a végén mi fog történni, még az is lehet, hogy bele fog férni a végén. A szubszidiaritási probléma ellenére, hogy a bizottság több hatáskörrel közvetlenül forrásokat adjon. Tehát az esély, azt mondom, van esély, mert vannak folyamatok, ami létrehozza ezt az esélyt. A probléma az, hogy az érvelés rendszerben az áll, hogy ezáltal a helyi igényekre jobban reflektáló projektek jöhetnek létre. Hogy ez igaz-e, ezt nem tudjuk, mert még a korábbi mechanizmusok ezt sosem tesztelték a bizottságát, de az a kérdés, hogy a fejlődési problémát az fogja megoldani, hogyha a helyi igényekre jobban reflektáló projektek születnek, én abban erősen kételkedem. De felraktam 4 dolgot ebbe a történetbe az asztalra. Az egyik a helyi szándék versus a helyi szükséglet. Azt szerintem nem ugyanaz. Hogyha a helyi szintet megkérdezzük, hogy ő mire szeretné, mire kéri a forrását, mi az, amit a helyi döntéshozók a legfontosabb prioritásnak látnak, hogy ők maguk megcsinálhassák, akkor nem biztos, hogy azok a projektek lesznek az első helyen, amely projektektől fejlődik a térség. Most ilyen egyszerűen hozok példákat. A bizottsági kollégák a 2000-es évek végén, a 2010-es évek elején minden megbeszélésen panaszkodtak, hogy a kistelepülések állandóan rabaltolózót akarnak felújítani, amitől nem fog a kistelepülés fejlődni, nem lesz jobb a lakosság megtartó képességé, de más oldalról meg helyi szintről nézve egy öregedő lakossággal, ahol hát a társadalmi események egy jelentős része a temetőhöz kapcsolódik, ez egy közösségi tér. Tehát akár mondhatnánk is, hogy a helyi igény az erős volt, és erre reflektálni kell, de csak hát nem lesz tőle kohézió erősebb, vagy hát a társadalmi kohézió erősebb, ez csak a területi nem lesz tőle erősebb. Hasonlóan a polgármesterek kisiskolákat meg akarták minden áron tartani. Ha őket kérdezzük, akkor még egy fél iskola is jobb, mint hogyha már nincs nálunk iskola. Az oktatás irányítás, amióta az eszemet tudom, abban hisz, hogy a nagyobb iskolák hatékonyabban működnek, nagyobb az iskolai hozzáadott értékük, össze kéne vonni, és inkább utaztatni kéne a kis településekről. A helyi igény és a felzárkózásról van gondolkodás, nem azonos. De nagyban is el tudom mondani a játékot, ezek a kicsik voltak. A nagyban, amikor így a 2000-es évek végén mindenki repteret akart, vagy gyógyfürdőt, mert valahol egyszer valakinek ezt sikerült megszereznie, vagy jégcsarnokot, de ez egy másik forrásba ment. És akkor a városok, elég nagy városok maguk is, ha nem ipari parkot, nem jégcsarnokot akartak, akkor a reptér vagy a gyógyfürdő felé fordultak, mert másút ezt a divatot látták és hadották. A kérdésem az, vajon ők ezt is végig gondolták, ezt fenntartani, hogy mennyire fog kerülni? És lesz-e hatása? Nyilván nem, hanem egy divat hullámra ráültek, amit hallottak. Tehát valójában a helyi szintnek a tudása arról, hogy ő hogyan és mitől zárkózik fel, nem biztos, hogy olyan erős, mint amilyen erős egyébként bizonyos projektek iránti vágya. Ami egyébként nem rossz, csak nem biztos, hogy ez a két állítás ugyanazt az eredményt fogja hozni, és az egyik állítással megindokolta a másik. A harmadik az a hatáskör és döntéshozó feladat kérdése. Én budapesti kollégákkal szoktam azon vitatkozni, hogy így értem, hogy nektek nincs hatáskörtök a hévre, de vajon a Budapest fejlődésében, az agglomerációból nem az lenne a legfontosabb fejlesztések egyik, hogy a hév rendesen működjön? Igen, ez a mávé, a kormányé, nem a tiéd. De nem, az nem az ő hatáskör. Tehát ha őtől azt kezdődik, hogy mit fejleszten, nem fog olyan projektet mondani, ami egyetemnél van, nagyvállalatnál van, magánszereplőnél van, vagy a kormányzatnál van. Nem azért, mert az ő fejlődése szempontjában nem fontos, hanem azért, ha ő kérdezik, az ő hatáskörébe tartozó ügyekben fog projektet hozni. Úgyhogy ebben a szempontból, és akkor még azt a kérdést nem is tettük az asztalra, hogyha végezetül valaki mégis megtenne egy olyan igényt, vagy forrás szerezne rá, hogy felújítsanak, megújítsanak, építsenek valamit, ami nem az ő hatásköre, vajon a működési források rendszere fenntarthatóan ott lesz-e mellette? Lesz-e egyáltalán bárki, akit felelősségben vonhatunk, hogy ez a fenntartása a projektnek megmaradt? Tehát ez sem biztos, hogy ezt az irányt erősíti. És a negyedik csak, hogy így ne csak mindig betűk legyenek a diámon, kiraktam egy térképet, ezt még
13-ban készítettük a 2007-13-as nem abban, hogy összekötetésbe kerüljenek más városok. Tőlük függő, vagy tőlük felzárkózást várnak más városok lakóival. Még példaként szoktam mondani, hogy én láttam a jelentést, de hogy azt, hogy elkészült a 21-es út, és még inkább, hogy elkészült a körgyűrűnek az M30-as, azt hiszem így, nem biztos így, nem tudom, hanyas számú szakasza, az Salgótarján fejlődésében valószínűleg sokkal nagyobbat fog lendíteni a következő 5-10 évben, mint mindaz az apró pici forrás, amit oda elköltöttünk nálunk. Tehát azt gondolom, hogy nem biztos, hogy azt a kérdést kell feszegetni, hogy ki költse a pénzt, hanem azt, hogy tudjuk-e tartalmilag, hogy mi az, ami felzárkóztat egy térséget, vagy sem, és hogy a tartalmat ki tudjuk-e valahol találni, és ebből a szempontból én felírtam a diádról, ez a több pénz, jobb eredmény nem mindenhol működik című mondatot. Én inkább azt fogalmaznék, hogy valószínűleg az alaplogika nem működik, és csak a véletlen tényezőnek köszönhető, hogy néhol úgy látszik, mintha működne a több pénz hatása, mert nem a pénz mennyisége, hanem minősége ebben a szempontból ami sokkal fontosabb. Most vesztem össze az összes területfejlesztővel, ezért elnézést kérek. És hogyha véletlenül megvan a jó tartalom, átment a rendszer, akkor is az intézmény dilemma, mint a legelején feszegettünk, honnan lesz erre ember az Európai Bizottság oldalán, aki ezt végrehajtja. Nyilván függ attól, hogy ez egy mekkora csomagról beszéljünk. Ugye itt az összes városra elküldett forrást fel fogja jobban diszponálni, vagy csak a metropolitan térségeknek, az is több mint 100 térségnek a forrásai föl fogjuk diszponálni, vagy hangosak voltunk, de a végig ez csak azt csináljuk, hogy egy plusz forrás jelenik meg a városok számára, vagy leszakítunk egy kis forrást, ami meg majd az európai dimenzióban focizó játékosok számára ad lehetőséget. Ugye ezek más típusú bizottsági jogkörök, ahol a városok pénzt kapnak, és most csak itthonról nézve, én azt gondolom, már attól lelkesek lennének városvezetők, hogyha növekedne ez a forráskeret, a bizottságtól pályázhat meg, annak, hogy az összes pénze lesz, vagy csak egy rész, azért lényegtelen kérdés. És még akkor nem tettük oda azt a szakpolitikai kérdést, hogy ilyen esetben az országok felzárkózási stratégiája az vajon a bizottság számára neki kell végrehajtani, hogy az ország felzárkózzon ezen fejlesztésektől, vagy mintha az ország ott se lenne körülötte, neki úgy kell majd fejleszteni a városokat. Én szerintem ez egy olyan szakpolitikai dilemma, ami nagyon lyukas területek kiemelése, vagy lyukak képezése a térben, az nem biztos, hogy a végén ilyen egyszerűsíti a projektnek, vagy a kohéziós politikának a hatékonyságát. És akkor jön a kapacitás kérdés, amiről már beszéltünk, tehát hogy így még 100 pályázóval elmolyol a rendszer, egy pár ezerrel már talán kevésbé molyol el, és egyáltalán nem lényegtelen kérdés az a végén, hogy ez egy versenyeztetési eljárás lesz, ahol így van forrás, de csak azok fogják hozzáférni, akik ügyesebbek a többieknél, akkor már megint az, hogy nem a szegényebbek, rosszabb kapacitásúak jutnak a forráshoz, hanem akkor sikerült a nyugat-európai városoknak elérni, hogy több forrás szerezzenek. Kohéziós pénzek vagy hát így rovására, vagy dedikált forrás lesz, viszont a dedikált forrás ezt már egyszer itthon eljátszottuk, és láttuk, hogyha azt mondjuk, ez a te pénzed, adjál rá egy jó programot, akkor a motiváció erősen erodálódik, hogy így ráérünk arra még ezt a kérdést letárgyalni. Mindig ezek a kiemelt projekt problémák az, hogy a motivációs szinteket nem lehet elég magasan tartani, hogyha nem kell küzdeni érte, és nincs meg a félelem, hogy elveszik. Jó, tehát igazából azt gondolom, hogy ez egy túl nagy intézményfejlesztési kockázatot hozott ez a javaslat, ami az asztalon van, ezért az én szerintem legvalószínűbb forgatókönyv az, hogy az intézményi korlátok olyan erősek lesznek, hogy a folyamatok sodrása nem fog rajta átmenni, a gát túl erős, majd vajúdnak a hegyek, és egy elég, mondjuk így nevetséges kisegér, hogy a mondást tartja, de valami majd születik a végén. Szerintem leginkább egy plusz pályázati forrás lehetőség kohéziós politika terhére, mondjuk egy új Interreg csomag jelenik meg ebbe a történetben, a városok majd jobban pályázhatnak.
de még az is lehet, hogy egy létező csomagnak egyszerűen csak ráraknak plusz egy forrás, hiszen már nem tudom, az Urban Innovative Action úgy is létezik, akkor legyen 3-szor akkor a keretre, és már is pályázhatnak többet a városok. Tehát lehet, hogy majd ilyen megoldással a végén kipipálják ezt a kérdést. Én nem hiszem, hogy ez ebbe a körbe nagyot lép. Ha nagyot lép, akkor az lesz, hogy egy pilotot el tudnak indítani. Tehát azt mondnak, hogy valami új forrás csinálnak, ami pilot, leteszteljük, és ha működik, na majd akkor egy körrel későbbi ciklusban majd 38, amikor 34 után majd akkor majd megcsináljuk nagyban is. Ez utóbbi is már nagyobb lépés annál, mint amire én számítok, de ez még benne van a rendszerben, hogy ez megtörténhet. Hát én szerintem nem túl érthetően, de csomó mindenről beszéltem, és remélem, hogy nem bontottam el senkinek a kedvét, aki nagyon nagy forrásokra számított. Köszönöm szépen. Szerintem kifejezetten érthető és jó előadás volt, és az alapdilemmát, meg azt, amiről viszonylag keveset beszélünk, hogy jól hangzik, hogy bevonjuk az önkormányzatokat, vagy akár a megyei közgyűléseket, régiós hatóságokat egy forrás elosztási mechanizmusban, annak azért nagyon komoly problémái vannak. Ahogy említetted, a Európai Bizottság részéről is van egy adminisztratív kapacitás hiány, de valószínűleg a másik oldalon is. Tehát, hogyha most megnézünk bármilyen 1500-3000 lelkes magyar községi önkormányzatot, ott nem biztos, hogy marad 2-3 embernyi kapacitás, aki semmi mással nem fog foglalkozni, mint mondjuk ezeknek a pályázatoknak a kezelésével. Viszont, hogy egy kicsit izgalmasabb vita alakuljon ki, és egyébként biztatom is a közönséget is, hogy nyugodtan küldjenek nekünk kérdéseket. Ez a bizottság köntösét magamra véve, alapvetően 2 érv van, ami rendszeresen elhangzik amellett, hogy ezt mégis ők menedzseljék, és lejjentebbi szinten vonjanak be döntéshozókat. Hogyha azt mondják a városoknak, amiből több van, mint országból, hogy ezek a kiemelt célok, és akkor adjatok be projekteket, mi meg majd egyesével értékeljük őket, akkor egy verseny alakul ki, és akkor az együttműködést is sikerül javítani, és egy piaci logika érvényesül, ahol a legjobb pályázat lesz az, aminek forrást tudnak adni. És a közvetlen támogatások egy részénél már ez a logika érvényesül is, mondjuk akár a médiatámogatási pályázatoknál, ahol az egész unióból kérnek, és akkor mondjuk egy magyar vagy román szereplőnek egy sokkal nagyobb adminisztratív kapacitással rendelkező franciával is versenyeznie kell, de más közvetlen támogatásoknál, például a Horizon programnál is érvényesül ez a fajta versenyszemlélet. A másik érvelésük az pedig az, hogy igen, nagy adminisztratív kapacitás, de majd lecsökkentjük a bürokratikus terheket ezeknél a uniós pályázatoknál, ami amúgy is egy közigény, és minden, ahogy a prezentációban is elhangzott, költségvetési vita előtt egy nagyon fontos szempont, hogy egyszerűsítsük a pályázatokat, és tegyük könnyebben értékelhetővé és elemezhetővé. Működhet ez a 2 szempont? Vagy bármelyik a 2 közül? Kezdem a másodikkal, hogyha mi a Hétfában nem csak városoknak segítünk fejlesztési ötletek kitalálásával, végrehajtásával, de magunk is pályázunk Horizonokra, meg Erasmusokra, bizottsági bírálású forrásokra. És azért azt kell mondjam, hogy a bizottság, amikor saját megoszthatja a pénzt, akkor sokkal nagyobb bizalommal van arra, hogy ő biztosan jól csinálja, ezért az adminisztráció mindig kisebb. Nem azért kisebb, mert ha ugye ezt megcsinálná a magyar irányítóhatóság, akkor azonnal nem jönne rá egy audit és mondaná ezt, hogy nincsen rendes audit kontroll, hanem egyszerűen azért, mert ez egy bizalmi kérdés ezen a ponton. Tehát ugye a ellenőrzési kontrollok növelik az adminisztrációt, és a kontrolltól való félelem növeli egyébként a helyi szinteknek az adminisztrációs újabb és újabb lábait, amit belekódol a rendszerében, nehogy aztán legközelebb egy bizottsági előtt a szerint. Ebből a szempontból, hogy a legfelső szint, aki fölött már csak az európai választók nem túl erős kontrollja áll, osztatja a pénzt, akkor szerintem alacsonyabb lesz az adminisztráció. A másikat, hogy viszont az pont ez a kérdés, amit feszegettünk a verseny, vagy próbáltam azt tenni, nem voltam elég erős benne, de ugye kimutathatóan a brüsszeli központi elosztású forrásoknál, ahol nincsen dedikált forrás a szegényebb régiókra kialakítva, a nyugati versenyzők nyernek. Egyszerűen nagyobb a kapacitásuk, több a referenciájuk, tehát egy klasszikus elemzés volt, hogy a Horizon forrásoknak csak az 5%-át hozták el az új csatlakozó országok, így az első 15 év végéig is, tehát az utolsó években is. Tehát nem tudok néhány nagy versenyzőt mondani, aki működik ebbe a keleti térségbe, de alapvetően mi mindig alul maradunk a versenyben. Tehát ha együtt kell versenyezni Budapestnek mondjuk Párizsal, meg
Kopenhágával, nem biztos, hogy Budapest nyeri majd a forrást. És akkor Budapest még egy nagy versenyző ebben a játékban, de mondjuk ilyen, nem is tudom, mondjuk Riga, vagy egy ilyen kisebb szereplő, ahol még milliót éri a lakosság, kapacitás is nyilván kisebb, és így nem nyer. Tehát abban a szempontból lehet ilyet csinálni, csak akkor már nem a kohézióról fogunk beszélgetni. Arról fogunk beszélgetni, hogy a nagyvárosok más ligában játszanak, és ők nem a kohézió miatt játszanak abban a ligában, hanem azért, mert ők a nemzetközi, globális kereskedelmi terekbe való becsatlakozásnak a kapui. Ami egyébként egy fontos a kohézió szempontjából, hogy a kapu működjön és nyitva legyen, amikor valaki mondjuk Miskolcra akar hozni egy gyárat, akkor Budapesten át fog érkezni. Tehát nem probléma, hogy a kapu működik, de hogy így a városok ebből a szempontból versenyében már nem a kohézió lesz az érrendszer. Tudunk, tehát nagyon szép szövegeket tudok írni, meg tudom én is, hogy kohéziós legyen az érrendszer, de valójában tudjuk, hogy azt jelenti, hogy egy másik versenyt futtatunk. Ez már a versenyképességi, vagy a biztonságpolitikai rendszer, ami nem a versenyképesség az új és kohéziós politika, amelynek ugye adott a joganyagban a célja, elkezd egy másik célt támogatni, mert hát innen lehetett forrás szerezni a versenyképességre. És ugye mindig abból lehet következtetni arra, hogy valójában milyen új prioritásokat akar beemelni az Európai Bizottság a következő költségvetésbe, hogy nagyjából a félidős felülvizsgálat után elkezdenek különböző pilot projekteket indítani. Most például mondjuk ilyen a lakhatási támogatás, vagy megfizethető lakhatás támogatására a New Bauhaus program, de egyre inkább fókuszba kerül a versenyképesség, tehát már megjelentek a kiemelt projektek, amiket ilyen az országok beadják, amiük van, vagy a különböző piaci szereplők, és akkor azt mondják, hogy erre kérnének pénzt, és akkor az Európai Bizottság ezeket elkezdi finanszírozni. És már a retorika is eltolódott abba az irányba, hogy amikor arról beszélgetünk, hogy a közös költségvetésben a kohézió mit is jelent, akkor a nagy Európát átszövő infrastrukturális beruházások kapják meg ezt a hangsúlyt. És hogyha mondjuk vannak ilyen, tegyük fel, együttműködésre kényszerített szereplők, mint nem tudom én, Párizs és Varsó, akinek mondjuk Budapesttel és Berlinnel kell meccselnie azon, hogy a következő gyorsított sebességű vasútvonalat hozzájuk építi el, akkor egyáltalán beszélhetünk-e még kohézióról, és valójában lejjebb delegáltuk-e a pénzosztást, vagy maradt a bizottságnál, csak eljátszuk, hogy ebben a városok és önkormányzatok lettek a partnerek? Úgy kezdtük a fejlesztéspolitikát 2004-ben, és egészen 13-ig, bár 11-ben volt egy kísérlet, hogy ez máshogy menjen, de aztán is 13-ig így is maradt, hogy az önkormányzatok ugyanúgy versenyeztek, mint egymással a pénzért, mint a piaci szereplők is egymással versenyeztek a pénzért, és így nagyon látványos volt, hogy így a erősebb kapacitású, fejlettebb városok több pénzt tudtak elhozni egy versenyben. A versenynek az a tulajdonság, hogy akinek versenyelőnye van, az jobban versenyez, ettől hívjuk ezt versenyelőnynek. Tehát valójában itt megint a kérdés felmerül, hogy a végén, amit utána behúznak vasútvonalat, az azt fogja szolgálni, hogy ki az, akinek szüksége lenne rá, hogy bekapcsolódjon a vérkeringésbe, vagy ki az, aki már eléggé benn van a vérkeringésbe, és sokkal jobban sokkal több pénzt tud, vagy hasznot tud belőle az Európai Unió szinten majd produkálni, mert hogy ő már egyébként benne van a vérkeringésben jobban. Tehát ebben a szempontból ezt mi is magunk is eljátszottuk ezt a kérdést, hogy az egy dolog, hogy az entitások mondjuk versenyezhetnek egymással. Az a kérdés, hogy ha az entitás egy önkormányzat, akinek vannak lakói, akinek vannak állampolgári, akkor fair versenye az, hogy az állampolgárok, akik egy szegényebb önkormányzatnál laknak, fejletlenebb önkormányzatnál laknak, alul maradnak a versenyben, csak azért, mert az ő kapacitásukkal rendelkező önkormányzat egy gyengébb kapacitású önkormányzat. Tehát egyáltalán igazságosságnak gondoljuk-e azt az ügyet ebben a pillanatban, azt mondjuk, hogy így, hát az erősebb önkormányzat fejleszt, hogy így érthető legyek a történet, és a szegényebbek azok meg várjanak a sorukra, vagy ők majd kalapozzanak, mégiscsak menjenek vissza a kormányokhoz, mert nekik onnan van szükségük pénzre. Itt ugye szerepelt a prezentációdban egy ábra, ahol a túlcsorduló hatás, vagy az átfolyó hatás volt modellezve, és ugyanilyenek egyébként készülnek európai szinten is, amik leginkább a nyugati befizető tagállamok megnyugtatására szolgálnak, hogy őnáluk egyébként visszacsordul ez a hatás, de például készült egy nagyon érdekes, ami a RRF támogatásoknak, tehát a helyreállítási alapnak a első kiutalásairól szólt, és ott pedig megállapították azt, hogy Magyarország, ami most egy jó labor
egér ebből a szempontból, hiszen ugye ő maga nem fér hozzá ezekhez a támogatásokhoz, hogy még itt is hozott növekedést egy ilyen rendszerű átállás. De hogy egyáltalán mondhatjuk azt, amit a kohéziós jelentés így a sorok között elrejt, hogy ez egy hatásos felzárkóztatási eszköz. Mert a túlcsorduló hatással meg lehet érvelni sok mindent, de hogy lehet, hogy a kohéziót, ahogy van, veszni kéne hagyni, és akkor költsünk a versenyképességre vagy a védelemre. Hát az ábrát úgy se látják, mert kicsiben van, bocsánat, de azért megpróbálom értelmezni, és akkor válaszolok is 2 lépésbe a kérdésre. Az egyik az, hogy a legsötétebb blokk az mégiscsak Közép-Magyarországon van. Tehát miközben hatalmas előnyt fog élvezni Salgótarján azzal, hogy bekapcsolódik egy nagy piacba az új fejlesztések hatására, közben egyébként a fejlesztések nem arányaiban, de forintosítva nagyobb hatást okoznak a központi régióban. Tehát a relatív pozícióját mondjuk csökkent, vagy rontja Salgótarjánnak, miközben abszolút pozícióját növeli a Közép-Magyarországon elköltött pénzt. Nem tudom, hogy értelmes a dolog. Tehát az, hogy a kohéziót, az a kérdés, hogy ez egy relatív vagy abszolút verseny. Tehát mindenki jobban élne, hogyha a fejlettebb régiókat összekötnénk a fejletlenebbek, és a fejlettebbet csinálnánk a fejlesztéseket, csak ezáltal valószínűleg így még jobban elveszítenénk a vidék megtartó képességét, mindenki inkább menne a központba, mert az még annál gyorsabban fejlődne, mint a vidéki térség ezáltal. Jobban. És ott ráraktam a 2-es pontba. Ugye ennek a kutatásnak volt egy érdekes ügye, ez a humántőkébe való fektetés, majd az fejleszt minket csak igazán. Rengeteg képzési forrás elment a fejletlen régiókban, és kimutathatóan az elvándorlást növelte. Mert ugye ha az egyén, akinek van lába és autója és elköltözhet, ha belefektetek, az nem egy helyi erőforrás ebből a szempontból. Tehát egy csomószor van olyan, hogy a helyben elköltött forrásnál még a innovációs gondolkodásból jött pénzek is inkább majd csorpítják a helyi történeteket. Az, hogy elengedjük-e, vagy nem engedjük-e, én szerintem mindentől kezdve, most ezt nem a pártpolitikai értelemben, hanem a filozófiai értelemben a jobb vagy a baloldali gondolkodás fogja eltönteni. Tehát az a kérdés, hogy így gyorsabban nőjön mindenki, vagy az, hogy így egyenlőbben nőjön mindenki. Ezt a kérdést majd lemeccseli a politikai szint szerintem, hogy mi lesz. Én csodálkoznék, ha elengednénk a relatív fejlettségi ügyet. Egyébként meg visszahatva az RRF-es tanulmányokra, valójában ezt a legelső ilyen tanulmányt szerintem a lengyelek csinálták, amikor 2007-13-ban fennállt a veszély, hogy megkurtítják a közös politikát, és csináltak gyorsan egy tanulmányt, hogy a németek kapják az összes pénzt, amit megkapunk fejlesztésre, nem az összes, de nagyon sokat kapnak belőle, és valóban kimutatható, és ezt azóta többször meg is ismételték. 1-2, ami nekünk azért jött hozzánk úgy RRF pénz, hogy nem jött hozzánk RRF pénz, mert Magyarország egyébként a világon talán néhány szabad kikötőt, Szingapúrt, meg nem tudom, Tajvant leszámítva a legnyitottabb gazdasága a világon, tehát ilyen a GDP-nk fölött van 100-valahány százalékkal az export-importnak a része a működésünkben, amennyire én ezt így értelmezhetem. Tehát, hogy minket aztán tényleg, ha valahol tüsszentenek, az nálunk így kitoron áthat. És ez hol pozitív, hol negatív negatív hatás? Ebben az esetben éppen pozitívan jött ki, mert másod költötték a pénzt. Én mindig abban vagyok, hogy minél több pénzt költsék a németek, előbb-utóbb az nálunk keresletté fog jelentkezni, mert mindig így pozitívan. Ugye most ők is erre készülnek, pont az uniós versenyképesség és a német gazdaság struktúraváltásának megreformálására. Ugye szóba került az, hogy a munkaerőképzés, erre van egy nagyon vicces esettanulmány, hogy azt hiszem a BKV-nál történt meg az, hogy a járműjavítóban dolgozókat egy uniós pályázat révén nyelvtanfolyamokra vittek el, és amint ez véget ért, nagyon jó lehetett a nyelviskola, de hogy a dolgozók 70%-a aztán valamelyik nyugat-európai országban kötött ki, és vállalt ilyen téren munkát. És épp erre van az IMF-nek az a válasza, aki ebben a régiós fejlesztéspolitikában ugye nem aktív szereplő, mint a bizottság, tehát mondhatjuk azt, hogy akár pártatlan félnek is tekinthető, aki azt mondja, hogy viszont munkahelyeket kellene létrehozni, ilyen digitálisabb, zöldebb munkahelyeket, amikre igazából mindenhol szükség van, és hogyha alapvetően a jövő stratégiai ágazataiba próbálna meg befektetni a kohéziós politika, és leginkább az ipari szereplőkre hatva, akkor az nagy segítséget jelenthetne. Aki elég messze van, az nem látja az intézményi problémát, hogy a kohéziós alapból nem fogsz munkahelyet teremteni. ERFA-ból fogsz munkahelyet teremteni, és ESZA-ból fogsz képezni. 2 külön alap, 2 külön szabályrendszer, más sebességű letervezés, más motivációs, nem tudom, ellenőrzési rendszer,
akkor azt mondtam, hogy a komplex projektek nem működnek, nem nálunk nem működik, ez Európában nem működik, ez, hogy a két különböző alapból összerakjuk egybe. Bocsánat, megjelentek új eszközök a komplexitás kezelésére, mint az ITI, vagy IT, magyarul ITB, meg a CLLD eszköze. A bizottság már kiírta 4 évvel ezelőtt a közbeszerzésének az értékelésére, de még sajnos egy köztes jelentés nincs fel, úgyhogy nem tudjuk, hogy mit tudunk róla. Minden esetre azt lehet tudni, hogy a végpontokon össze lehet hangolni a forrásokat, de az, hogy különböző kalapból érkező pénzek egyszerre egy időben egymásra épülje, valósuljanak meg, itt nem a bizottság lesz a jó példa a kormányzattal szemben valójában. Tehát, hogy így mutogathatnak, hogy a kormány ebből ügyetlen, de valójában egy szinten feljebb ezt a meccset már elbukta a két igazgatóság egymással való rivalizálás. És valószínűleg ezért lehet az, hogy igazából ilyen országszintű borítékokat akarnak, és már nem cél szerinti felosztást. Viszont kifutottunk az időből, úgyhogy szerintem ez jó végszó is volt, és nagyon szépen köszönöm a részvételt. Szerintem megint egy izgalmas beszélgetést láthattak az érdeklődők. Ha kérdés van, akkor mind a kettőnket e-mailben még kereshetnek. Ez volt az utolsó IUU webinárium, még lesz egy záró eseményünk Brüsszelben július 14-én, valamint van egy kérdőív sorozatunk is, amit ajánlok, hogy mindenki kitöltsön, ugyanis ezt az Európai Bizottságnak át fogjuk adni, ami a kohéziós politikával, valamint egyáltalán az uniós támogatás politikával kapcsolatos észrevételeket, javaslatokat az emberek szempontjából fogja közvetíteni, hogy ha rossz szájízzel akarnék beszélni, azt mondanám, hogy az elefántcsontoronyba följusson, de egyébként meg magának a pályázatnak a célkitűzése is az volt, hogy ez a párbeszéd és az észrevételek elinduljanak és eljussanak a megfelelő helyekre, úgyhogy ezeket a cikkeket majd még föl is tüntetjük, meg az oldalon megtalálhatók, amikben a kérdőívekre lehet válaszolni. Nagyon szépen köszönöm a részvételt, és akkor július 14-én, aki Brüsszelben jár, az még akkor találkozhat egy IUU eseménnyel. Köszönöm a meghívást.